és akkor ismét köszöntelek benneteket így a felvétellel is, és ha már csak így mi magyarok vagyunk ebben a pillanatban itt a képernyőn, és tudunk egymással közvetlenül beszélgetni, akkor arra szeretnélek benneteket megkérni, hogy mielőtt elkezdünk bármit is, röviden, egy-két szóban, mi a legjobb várakozásotok a programmal kapcsolatosan, amit hasznos lehet számotokra? Köszönöm, Anna Mária. Megszólaltok, mondjátok, bátran, gyorsan, így egymás után szólítsalak benneteket? Akkor nálam az első, nem tudom, hogy oké ez így. Andrea, adsz hangot? Igen, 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 itt vagyok. Nekem minden hasznos, ami az esetről szól, és itt a térben megszületik. Lásd a tegnapi napot is Hankovszki Katival, úgyhogy én minden Oké. nagyon nagy szeretettel köszönöm. Jó, tehát ha jól hallom meg ebből, téged az a fajta szakmai oldala érdekel a projektnek, hogy hogyan megoldásfókuszú ez. Igen. Oké. Linda, szólíthatlak téged? Persze, igen. Ez egy érdekes kérdés. Én a szakdolgozatomat mentálhigiénész szakon Excel-ítéltekkel csináltam igazából. A mentális egészségükről, hogy a sport hogyan segíthet a rekreáció folyamatában, és ezt ugyan leadtam, és egyelőre ez parkolópályán van ez a téma bizonyos oknál fogva, de nagyon érdekel, hogy nem csak mint sportszakember, hanem mint coach, hogyan lehetne ezt esetleg valamilyen formában továbbvinni. Úgyhogy ezért én nagyon örültem, hogy ez a téma ide bekerült, mert szerintem nagyon ritkán foglalkozott a téma ez, mint reintegráció Magyarországon. Oké, köszönöm. Veronika, te vagy itt nekem a következő képernyőn. Köszönöm szépen. Hát nekem egy ilyen vegyes érzelmem van ezzel kapcsolatban, mert hogy valahogy én arra vagyok kíváncsi, hogyha coachként olyan ügyféllel kerülök kapcsolatba, akinek a gondolatvilágával és vagy tetteivel nekem valahogy nehézségem van még valahogy azt úgy elfogadni, és vagy támogatni, hogy ott hogyan tudok haladni, és hogy hogyan tudunk hasznosan együttműködni, hogy az ő számára az hasznos legyen, támogató, úgyhogy közben én is jól érezzem magam. Hú, ez izgalmas kérdés, hogy közben én is jól érezzem magam. Oké, köszönöm szépen. Kornél? Hát egy kicsit jobban belelátni, hogy ön csinálod, illetve van ez a hasonló, mint az előző, hogy azok az emberek, akik valamilyen formában egyszer így az igazságszolgáltatás által bűnösnek lettek mondva, azoknak hogyan lehet, tehát milyen szintű ez a változás, hogy az akkori bűn versus az új életükben annak a jobbá válása az, hogyan, mit tudunk róla, mit hallunk belőle, és ebben hogyan segít mondjuk egy ilyen megoldásfókuszú megközelítés. Köszönöm. Linda volt. Niki, te tudsz velünk beszélni? Igen. Sziasztok! Szia. Nem tudom, hogy jól értettem-e a kérdést, hogy itt Mi most a leginkább... kíváncsiságod, mi lenne hasznos neked ebből az Aha, egy aha. órából? Az az igazság, hogy megnéztem itt a programot, és körülbelül 10 perccel ezelőtt alakult úgy, hogy magam vagyok, és eszembe jutott, hogy milyen jó, mert hogy van ez itt egész nap, és milyen szerencsés, hogy éppen vannak itt mindenféle előadások, és ezen megakadt a szemem, és azt mondtam, hogy akkor én most ezt itt kihasználom, bekapcsolódok, és itt vagyok, és csak figyelek. Úgyhogy Oké. És mi az a kíváncsiság, ha még egyszer így rákérdezhetek, ami ide hozott? Pont ide, mert lehetett volna más is. mármint, hogy ez a téma, vagy úgy Ez a általánosságban? téma, igen, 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 igen. Ez a... Ja, igazából ez nekem annyira új, meg annyira, tehát soha nem hallottam meg arról is, hogy ilyen témában lehet így megoldásfókusz, hogy tehát semmiféle kapcsolódásom nincsen magához a területhez, és ezért
ezért, Oké, mert behozhat olyan gondolatokat, szempontokat, amikre én még lehet, hogy soha nem találkoztam, és talán így oké. Itt, tehát, hogy ad nekem valami olyat, amin így elgondolkodhatok. oké. A szakma és az emberi kíváncsiságodat is meghallom ebben, és hogy tulajdonképpen bármi, ami újként ér el, az arra nyitott vagy. Oké, köszönöm. Így van, így van. Jó. Ki tudunk még megszólítani? Ezt írt nekünk, hogy arra lenne kíváncsi, hogy lesz-e Igen. szó azokról az esetekről, amikor életfogytiglan van az egyén börtönben. Ő erre kíváncsi. Oké. Ha véletlen ez így kimaradna a témában, mindenképpen figyelmeztessetek, hogy beszéljünk erről, mert ez is egy nagyon izgalmas, önmagában, mint kérdés is, nagyon izgalmas kérdés. Robi, azt hiszem, hogy te vagy, aki még meg tudsz szólalni, és nem hallottunk téged. Igen, köszi. Azt hiszem, talán erről beszéltünk is egyszer, hogy így kintről talán elképzelni sem tudom, hogy milyen lehet úgy ott bent élni. Szűkebb térben korlátozott, csökkentett szabadságjogokkal, és nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez a megoldás fókuszban, ez az apró lépés, nagy változás, ilyen kis térben vajon mit hozhat nekik általad? Ó, ez szép. És majdnem azt mondtam, hogy általam semmit, de maguk által bármit lehetővé tesz. De értem ebben a magam szerepét, és ha nem gondolnék erre a lehetőségre úgy, hogy hatással lehetek arra, ami velük történhet az életben, akkor valószínűleg nem csinálnám. Úgyhogy köszönöm ezt a perspektívát, de azt mindenféleképpen szeretném belőle kihangosítani, hogy pont az történhet meg, amire ők nyitottak és képesek, mind abból, amit az együtt töltött időben gondolatként, érzésként, inspirációként, ötletként bármilyen módon megszülethet. Én készültem egy rövid prezentációval. Néhány dia van, és kevés információ van a diákon. Ha benne vagytok, csináljuk úgy, hogy én megosztom a képernyőn, mutatom nektek a diákat, rendezzétek be valahogy magatoknak úgy, hogy lássatok mindent, ami számotokra fontos, és én beszélgetni szeretnék veletek, ha már ennyire kevesen vagyunk. Tehát én mondom a történetet, mondom, ami eszembe jut, és ha kérdésetek van, hozzáfűzni valótok van, bármit kérlek, jelezzétek, vagy akár szóljatok is közben, hogy most szólnék, vagy kérdeznék, vagy bármilyen módon. Oké, ez így? Akkor amíg a diát felrakod, mert én ugye itt fordítóból átkonvertálódtam résztvevővé, konvertáltam magam, mert én annak jöttem, de akkor ugye sikeresen ráztam magamról ezt a rabigát, és amúgy meg mindig, amikor hallottalak beszélni erről a témáról, akkor az ilyen nagyon emlékezetes és megérintő volt, és már most is érzem ezt, szerintem Csaba akármiről beszélné, de olyan szépen, de már azért a szavakért, ami kijönnek a szádon, abban a sorrendben, abban a kifinomultságban már megéri itt lenni. Köszönöm. Jó, ez így akkor. Tehát szeretném megoldásfókuszúan abszolút veletek partnerségbe alakítani mindazt, ha már ilyen ebben a, hogy mondjam, családias létszámban vagyunk, amit lehetővé tesz ez a hátralévő idő. És akkor nagyon fontos az, hogy ez a program kezdettől fogva 2017 óta a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács támogatásával megy. Olyan szerencsésen alakultak akkoriban a dolgok, hogy 2016-ban a bűnmegelőzési tanácssal, a bűnmegelőzési tanácshoz került kollégánk, és ebből kifolyólag egyrészt a megoldásfókuszú szemlélet megjelent a bűnmegelőzési tanács látókörében, aztán később gondolkodásában és projektjeiben is. Az első projekt
az 2016-ban Hankovszky Kati által vele együttműködő és a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács megbízásából csináltunk egy INSZO munkájára a holland iskola projektnek a filmfelvételét egy magyar iskolába is megcsináltuk, illetve azt a projektet próbáltuk magyar nyelven, magyar környezetben megcsinálni, mert mindaddig a film láttán általában az volt a visszajelzés, hogy oké, ezt külföldön lehet, de nálunk ezt nem lehet megcsinálni. És akkor kipróbáltuk, hogy nálunk hogyan működik, és ez azért fontos, mert akkor már én magam is kapcsolatban voltam a Nemzeti Megelőzési Tanácssal, azok vezetőivel, és közben 2016 végén Szabó Péter egy egyesületi esten, egy pozitív pletyka körbe egy történetet mesélt el, hogy Hawaiion van egy kísérleti program, ahol börtönökben szabadulóknak segítenek restauratív folyamatokban, és a Stinson-Kimberg együttműködésével megoldásfókuszú folyamatokkal támogatták meg. És ez a történet az, hogy börtönökben megoldásfókuszúan dolgozni, valahogy engem nagyon megérintett. Volt ennek egyébként előzménye, más inspiráció is, Csíkszentmihalyi Mihály munkásságából ismertem azt, hogy ők például Dél-Amerikába gerilla harcosoknak próbáltak úgy segíteni, hogy pozitív üzeneteket dobtak le neki a rejtőzködő harcosoknak a dzsungelbe, és próbálták őket visszavinni a családjukhoz, visszavinni a civil társadalmi életbe. És mind, amit a Péter mesélt, és mind, amit erről a projektről tudtam, azt az inspirációt indította el bennem, hogy ezekhez az emberekhez támogatóan odalépni, az valami hatalmas lehetőség lehet nekik. Tehát azok az emberek, akik itt a kérdéseitekben benne van, a társadalom félelemmel fogad. Azt látja, hogy mit tettek, de azt nem tudják, hogy ők milyen emberek, milyen vágyaik, milyen céljaik, milyen életörömeik vannak. Ezt megoldásfókuszúan coaching keretein belül nekem az volt a hipotézisem, hogy be lehet vinni, és változással lehet őket serkenteni. Segíteni lehet, hogy azokat a dolgokat, amiket ők szeretnének az életükben elérni, megvalósítani, ezt képesek egy kis támogatással, néhány beszélgetéssel felfedezni magukba, és ebből elkezdeni építkezni. És ebből az a lehetőség lett, hogy a Bűnmegelőzési Tanács nagyon nyitottan fogadta az ötletet, az ő szakembereiből, csapatából néhány kollégát adott egy kis megoldásfókuszú csapathoz, aki akkoriban Gyarmati Kati volt, Várnai Árpi volt, Göntér Móni volt, Szejle Mercedes volt, nem szeretnék senkit kihagyni, de valószínű sikerült. Szóval volt egy kis csapat, és elkezdtünk azon gondolkodni, azt fejleszteni, hogyha mi lehetőséget kapunk arra, hogy a Bűnmegelőzési Tanács kapcsolatrendszerén keresztül és a büntetés végrehajtás vezetőink keresztül eljutnánk a börtönökbe, akkor mit tudnánk csinálni megoldásfókuszú kócsok. És a Loren Walkerék projektjének volt egy nagyon domináns eleme, ami nek az a neve, és akkor most ugrok egy kicsit a diasorba, és majd később visszamegyek. Ez a Reentry Circles volt, ahol a fogvatartás előtt, vagy szabadulás előtt lévő fogvatartottakhoz meghívták a családokat még be a börtönbe, és ott csináltak velük restauratív célú tervező beszélgetéseket, ami szintén megoldásfókuszú támogatással ment, illetve megoldásfókuszú kérdésekre, megoldásfókuszú nyelvezetére épült, de restauratív folyamatok, tehát a megszokott restauratív módon építették föl a folyamatokat, és tulajdonképpen ez volt, ami minket is inspirált, mert abban a pillanatban, hogy ez megvalósul, akkor egy-egy ilyen újrakezdő körben
egy híd jön létre a kinti élet és a benti élet között, mind a család, mind pedig a fogvatartottak részére. Tehát ez volt az első elem, amit tudtunk, hogy akarunk csinálni. Ha lehetőséget kapunk rá, akkor szeretnénk megvalósítani. És ha már coachok vagyunk, akkor ugye azon gondolkodtunk, hogy oké, de akkor menjünk oda felkészülten mi is, menjen oda felkészülten a fogvatartott is, és nézzük meg, hogyha 3-szor beszélgetünk vele előtte, akkor abból mit lehet kihozni, hogyan gondolnak a saját életükre, jövőjükre, történik-e bármi változás. Tehát az első év az tulajdonképpen arra adott nekünk lehetőséget, és majd mindjárt mesélek egy kicsit a folyamatalakításról is, ami választ ad majd néhány kérdésetekre. Tehát az első év arra adott nekünk lehetőséget, hogy 5 ügyféllel a Rákospalotai Javítóintézetben és a Tököli fiatalkorúak börtönében csináljunk egy pilot programot, aminek az a lehetősége, hogy minden programba bekerülő fogvatartott kap 3 coaching beszélgetési lehetőséget, és aki tud vagy akar élni vele, ő egy újrakezdő körbe meghívhatja a számára legfontosabb kapcsolatait, akár család, akár barát, akár más, de elérhető hozzátartozókat, embereket. És az első évben, már az első beszélgetések után látható volt, hogy várakozáson felüli az a hatás, amit a fogvatartottak életében lehetővé tesznek a coaching beszélgetések. Egyetlen olyan alkalmat nem említettek a fogvatartottak, sőt, inkább azt erősítették meg, hogy bárki, aki segítő szakemberként, pszichológusként próbált az ő életükbe valahol támogatást nyújtani nekik, valami olyan lehetőséget teremteni számukra, ami valós változásokat indíthat el az életben, nem igazán működött, nem igazán érezték sajátjuknak. És a mi beszélgetéseink pedig kezdettől fogva valami teljesen új szint hoztak az ő életükbe. És az első beszélgetések tapasztalata is az volt, hogy valami teljesen más szemléletmóddal, teljesen más érzésvilággal, teljesen más magukról alkotott képpel mentek vissza az árkára a fogvatartottak, és meséltek, beszélgettek az árkatársaknak a beszélgetéseinkről. És csak azzal, hogy az első évben néhány fogvatartottal, illetve javítóintézeti neveltel lányokkal beszélgettünk, valami új dolog született meg, és valami új dolog indult el az intézetekben is. Itt azt látjátok a képen történetileg, ugye, hogy 2017-ben indult a program. Rákospalota azóta résztvevője a programnak, az egyetlen olyan intézmény, és ő neki szervezeti szinten is a velünk való közös munka óriási működésbeli változásokat idézett elő. Ezek az újrakezdőkörök által, illetve a csoportos foglalkozások által lesz jelentősége. Ha lesz rá lehetőségünk, akkor később még mesélek erről kicsit részletesebben is. Szóval ott, ahol tartósan jelen vagyunk, ott, ahol nagyobb számú fogvatartottal találkozunk, akár úgy is, hogy távoznak, akár úgy is, hogy az intézetben maradnak, a csoportos foglalkozásoknak pont ez volt a célja, illetve ezzel a céllal kezdtük el második évtől kísérletiképpen a csoportokkal is dolgozni. Tehát ott elindul az intézeten belül is, elindul az intézményeken belül is egyfajta változás, ami belülről építkezik. És akkor meséltem, hogy ugye a projekt első lépése az volt, hogy egyéni ügyfelekkel beszélgetünk. Ez 2017 és 2024 időszakban azt jelenti, hogy börtönökben eddig 99 ügyféllel beszélgettünk egyéni beszélgetésekben, ez átlag 3 alkalmat jelent ügyfelenként, tehát az azt jelenti, hogy közel 300
egyéni beszélgetés volt, valószínűleg több egyébként. Tehát több mint 300 egyéni beszélgetést folytattunk ügyfelekkel börtönökben, és ugyanígy 37 javítóintézeti nevelt kapott lehetőséget arra, hogy legalább 3 egyéni beszélgetésben vegyen részt a szabadulását megelőzően, és persze az élet hozott olyan helyzeteket is az elmúlt 9 év alatt, amikor kifejezetten azt kérték, hogy krízisben lévő fogvatartottal szabadulási időtől függetlenül is kezdjünk el dolgozni, mert szükség van neki valami olyan lehetőségre, amit az intézeten belül ők szakemberekkel nem tudnak megadni. Volt ilyen börtönben is, és volt ilyen javítóintézetben is. Ebből a 100, közel 140 fogvatartottból összesen, ha tudnék összeadni, akkor mondanám, hogy kb. 60-an vették igénybe azt a lehetőséget, hogy a szabadulásukat megelőzően családjukkal, barátaikkal, számukra fontos kapcsolataikkal még a börtönben találkozzanak, és egy 1,5 órás beszélgetésben arra hívják meg őket, hogy összerakják mindazt, amit közös jövőként képzelnek. Mindazt a változást felismerjék, észrevegyék, megerősítsék, amit a fogvatartott az alatt az idő alatt, míg őtőlük távol a börtönben töltötte az életét, az az ő személyiségében, gondolkodásában, viselkedésében már valósággá vált. És ne úgy menjen haza, hogy vajon ki jön haza, hanem lássák azt az embert, vagy legalább annak pici résznek, aki egy hatalmas változáson van túl, ami az intézetben töltött idő alatt ő a saját életében megvalósított. És ugyanez nagyon sokszor igaz a családokra is. És az a tapasztalat, hogy ugyan a családok sok mindent elmondanak a kinti életről, de a megoldás fókuszúan vezetett újrakezdő körökben olyan beszélgetési lehetőségek jönnek létre, amik spontán módon sem a beszélők, sem a kapcsolattartás során, sem pedig várhatóan otthon, a konyhában vagy családi összejövetelek során nem jönnek létre, vagy csak nagyon ritkán, nagyon kitüntetett helyzetben, mert olyan bizalmi légkör, olyan kapcsolati biztonság kell hozzá, ami más környezetben nem teremtődik meg számukra. És nagyon sokszor ezt a biztonságot és ezt a kapcsolati teret említik egyébként azok a fogvatartottak is, akikkel csoportosan dolgozunk, és bent egészen szorosan együttműködő támogató közösségekké tudnak válni úgy, hogy előtte akár zárkatársak is mindent tudnak egymásról, hogy mi történik velük, de hogy ki hogyan éli meg ezeket, mire vágyik, milyen ambíciói vannak, milyen célokat, milyen álmokat dédelget, ezt nem osztják meg egymással, csak a csoportos foglalkozások során. Igen, ezt csoportos foglalkozásokban eddig a börtönökben 214-en vettek részt 2018 és 24 között, második évtől vezetünk csoportos foglalkozásokat, mert ez is az egyéni beszélgetések tapasztalatából született meg. Ha már megoldásfókusz, és itt a folyamatépítésben is volt tőletek kérdés, figyeltük azt, hogy mi működik, figyeltük azt, hogy mi szólítja meg a fogvatartottakat, az ügyfeleinket, mi az, ami magától életre kell a börtönbe, amit ők maguk szeretnének, csinálnának, tudnak csinálni, akár nélkülünk is. És 2023-ban kifejezetten erre is volt példa, hogy olyan csoportos foglalkozást dolgoztunk ki fiatalkorúaknak,
hogy ők belső mentorai lehessenek a változásoknak. Tehát ők jöttek csoportos foglalkozásra, de nem csak azzal a céllal, hogy saját magukon dolgozzanak, hanem mindaz, ami a foglalkozásokon történik, ők azt, mint támogató közösség ki tudják vinni az árkákba a társaiknak. És ahogy egyre inkább megismertek bennünket az intézetekben, börtönökben, és ahogy egyre inkább azt tapasztalták a nevelők, reintegrációs tisztek, pártfogó felügyelők, hogy valami egészen más történik a fogvatartotjaikkal, és egészen más módon tudnak és kezdenek el működni, akár a csoportok után is, hiába maradnak bent, valami változás van, mert volt olyan fiatalkorú, aki 15 év ítélettel 2 csoportfoglalkozás után úgy döntött, hogy neki nem az lesz a célja, hogy a börtönbe töltse le az életét, hanem amennyit lehet a 15 évből is rövidítsen, és elkezdett tanulni, elkezdte magát képezni, azzal a céllal és szándékkal, hogy egyrészt, ha már itt van és ilyen lehetőségei vannak, akkor amit odakint elmulasztott, az bepótolja. Másrészt azért, mert ha fejlesztik, képezik magukat, és magaviseletükkel minden mással alátámasztják a fogvatartottak azt, hogy változnak, akkor jogosultá válhatnak kedvezményekre, és bírói tárgyalások, bírói döntések után feltételesen, lényegesen hamarabb akár szabadlábra kerülhetnek. Szóval mindezeket látva, tapasztalva jött az ötlet, hogy akkor kezdjünk el dolgozni az intézetekben dolgozó reintegrációs tisztekkel, pártfogó felügyelőkkel, annál is inkább, mert ha ők megtanulják azt, amit mi próbálunk a fogvatartottakkal megvalósítani, akkor ez a szemlélet, ezek a módszerek az ő munkájukba beépülve nélkülünk is működhet, és ott van az intézetben akkor is, ha mi nem vagyunk ott, és nem tudunk oda menni. Ennek az lett a vége, hogy pont a Covid időszak egyetlen egy foglalkozást, egyetlen egy workshopot tudtunk egy 20 fős csapatnak megtartani személyesen, és azt követően csak online tudott működni 3 éven keresztül, de 3 év alatt összesen 77 reintegrációs tiszt és BV pártfogó felügyelő vett részt a workshopokon, akik közül később 2022-ben 11-en még egy 24 órás haladóképzést, és 10 pedig az 64 órás volt, rosszul írtam be az angol nyelvű sorba, ott pedig szintén egy 64 órás mentorfelkészítő programot dolgoztunk ki nekik. Annak kifejezetten az volt a célja, hogy abban a 2 évben, amíg ők gyakorolták a megoldásfókuszú megközelítést a saját munkájukban, a saját beszélgetéseikben, mentorként tovább tudják adni, illetve az újonnan képzésbe kerülők azok tudjanak belül is segítséghez fordulni. Ebben egy időben, 2021-ben, 2022-ben a BV szakemberek képzéséből jött ki az az igény is, hogy nagyon jó lenne nekik valamiféle csoportos szupervízióban részt venni, mert bár nagyon hasonló problémákkal küzdenek, intézetenként is és intézeten belül is, nem ismerik egymás problémáit, gyakorlatait, megoldási módszereit, erőforrásait, és ezért a megoldásfókuszú kollegiális coachinghoz nagyon hasonló módszertannal belső megoldásfókuszú szakmai szupervíziós csoportokat vezettünk összesen 12 alkalommal, amiben 146 résztvevő volt jelen, volt, aki többször is. Volt utánkövetése is a programnak, ebben is nagyon érdekes tanulságok vannak. Azt mutatják a tapasztalatok, hogy a coaching beszélgetések hatására önmagában, és ott, ahol újrakezdőkörök vannak, még nagyobb számban
a visszaesés kockázata és valósága jelentősen lecsökkent. Mondom ezt úgy is, hogy ezeknek a fogvatartottaknak nagyon nagy része olyan szociális körülmények között él, hogy az, hogy telefonjuk van, az, hogy telefonon elérhetőek, az véletlenszerű, és azok a telefonszámok, amit leggyakrabban egyébként megkaptunk kapcsolattartásra, azok 1-2 hónap után, ahogy lemerül a kártya, mert többnyire ilyen feltöltőkártyás telefonszámok, elveszítettük jelentős részét a fogvatartottaknak, illetve a szabadultaknak, de nagyon sokuknál előfordult, hogy legalább még egyszer tudtunk velük szabadulást követően beszélgetni, és nagyon sokan arról számoltak be, hogy sok minden, amit akkor a beszélgetéseinkben ők átgondoltak, segítik őket abban, hogyha nem is úgy, ahogy akkor szerették volna, vágytak rá, tervezték, de az életükben megvalósul, és sokkal nagyobb magabiztossággal, sokkal nagyobb belső erővel tudnak nehéz helyzeteket kezelni, és ellenállni sokszor ugyanannak a környezetnek a csábításának, ami egyébként afelé vitte a kinti életükben, hogy bűnelkövetővé váltak. Volt az évek során olyan, hogy ügyfelek kértek tőlünk segítséget, mert érezték, hogy az a megtartó erő, ami a beszélgetésekből és az elhatározásaikból velük volt szabaduláskor, az kopik fakul, és nem szerettek volna újra bajba kerülni. Voltak olyan ügyfelek is, akik szociálisan is nehéz helyzetben voltak, őket kollegiális és baráti körrel. Egy olyan család volt, akit egyébként adományokkal és egyéb más tárgyi hozzájárulásokkal is támogattunk. Voltak sikertörténetek, mélypontok, volt olyan fogvatartottunk, aki egyébként egyenruhás állásból életviteli krízis, családi krízisek miatt az alkohol és a drog csapdájába került, és így került börtönbe. Őt úgy gondolkodott saját magáról, hogy a munkaerőpiaci értéke szabadulást követően nulla lesz, el se tudta képzelni, hogy mi lesz vele, és az első beszélgetések után volt neki egy barátnője, aki nagyon támogatóan volt mellette. Az első beszélgetések után mégiscsak azt gondolta, hogy megpróbál utána nézni, hogy ha már egyenruhás munkakörben nem is lehet vissza, de valami, akár bizalmi állást hogyan tud megszerezni. És a barátnőjék segítségével feltérképezte a lehetőségeit, és mire szabadult, addigra kész volt a terv, és a barátnője együttműködésével kész volt egy vállalkozási ötlet, ahol ő ugyan, mint szervező részt vehetett a vállalkozásban, a vállalkozás nem mehetett az ő nevén, de az ő szakmai felkészültségével egy biztonsági szolgáltató céget létre tudtak hozni, és életre kelt a vállalkozás, szépen elindult, házasság lett belőle, és sikertörténet egy olyan helyzetből, ahol gyakorlatilag nullára írta le magát a beszélgetést megelőzően, és a szabadulás előtt 1,5 hónap alatt következett be ez a változás az életében. Volt olyan fiatalkorú tökölön, akinek még volt a lajstromán le nem zárt bűneset, ezért még egyéb büntetések lebegtek a feje fölött, és mivel a bűnelkövetéséhez a családi környezet és a szülei is nagymértékben hozzájárultak, gyámság alá volt helyezve, és nem a szülei voltak a gyámjai, hanem hivatalosan kirendelt gyámjai voltak, és a beszélgetések hatására úgy döntött, hogy megkeresi a gyámját, és más elhelyezést kér, nem akar visszamenni abba a környezetbe, ahol várhatóan ugyanaz várt volna rá, mert ő volt a családfenntartó, tehát az volt a dolga, hogy kisfiam minden nap elment otthonról, és a napi betevőre valót
összeszedte, vagy így, vagy úgy, vagy valamilyen tárgyi, vagy egyéb formában. Úgyhogy ő úgy döntött, hogy nem megy haza a családhoz, anyám segítségével más elhelyezést kapott, és változtatott a környezetén. Aztán voltak mélypontok is, akár olyan is, hogy egy nagyon ígéretes élet, egy szabadulás utáni ígéretesnek tűnő élet egy átmulatott éjszaka után tragédiába torkollott, és egy baráti ünneplésből temetés lett. És volt olyan történet is, ahol siker is volt, és végül is az ügyfél számára egy kedvezőtlen fordulat. Volt egy olyan fiatalkorú szabadulónk, akinek az intézetben nem tudtuk megtartani a szabadulást megelőzően családi okokból az újrakezdő körét. De az intézeten kívül úgy tűnt, hogy tudunk rá lehetőséget találni. És ez a fiú, amikor a fiatalkorúak börtönéből szabadult, akkor még volt neki néhány hetes javítóintézeti elzárása. És a javítóintézet biztosított arra lehetőséget, hogy ott megcsinálhatjuk az újrakezdőkörét. De azt is csak úgy tudtuk megszervezni, hogy már a szabadulását követően, tehát hogy ő is és a családja is otthonról tudott volna együtt bejönni. És elmentünk a megbeszélt időpontra ebbe az intézetbe, és vártuk a családot, vártuk a fiatal. A család jelezte, hogy nagy valószínűséggel, illetve a fiú jelezte, hogy nagy valószínűséggel a család nem fog eljönni, de ő mindenképpen ott lesz. És az intézetben azt mondták, hogy szerintük ez a fiú ide nem fog visszajönni, mert olyan még nem fordult elő, aki egyszer ide innen kitette a lábát az önszántából, visszajön. És igaz, hogy egy órás késéssel, de megérkezett a fiú az intézetbe. Busz és egyéb közlekedési akadályok miatt nem tudott megjelenni időben, de odajött, eljött, beszélgetett velünk, csináltunk ott egy ilyen közös beszélgetést az ottani nevelőkkel még, majd az intézeten kívül folytattuk kötetlenebbül és jövőbeli tervek, stb. És mivel az ő esetükben sokkal szigorúbbak a kinti szabályok, szintén egy felelőtlen est után visszakerült. Úgyhogy az ő félig-meddig sikertörténete így lett az ő számára végül egy nehéz történet, amit nem tudjuk, hogy hogyan folytatódott, miután újra, garázdaság miatt újra először előzetesbe, majd börtönbe került. Na, szóval ilyeneket tudok még így történeti szinten mondani, és van még 15 percünk. Volt a programnak rengeteg innovációja, társasjátékot készítettünk, szintén csoportos foglalkozások inspirációjára, rendszeresen megoldásfókuszú mérés kíséri a mai napig a folyamatokat. Eleinte leíratokat készítettünk minden beszélgetésről, amit aztán különböző kérdőíves feldolgozásokkal, illetve a támogató csapat által tartalomelemzéssel vizsgáltak, amiben azt az irányokat keresték, hogy mi működött a beszélgetésekben, milyen változásokat lehetett észrevenni beszélgetésről beszélgetésre az ügyfelek életében. Később, amikor a mesterséges intelligencia megjelent, akkor már mesterséges intelligenciával is különböző paraméterek szerint vizsgáltuk a beszélgetéseket, mind az ügyfél szóhasználatának változásában, mind a beszélgetés irányának változásában, hogy miről van inkább szó, jelenről, múltról, jövőről, nehézségekről vagy megoldásokról. Tehát rengetegféle módon elemeztük, értékeltük a beszélgetéseket, és a mai napig megoldásfókuszúan felépített folyamat kíséri a programot.
aminek az a jelentősége, hogy tudatában vagyunk annak, hogy első perctől kezdve mindenféle mérési megközelítés befolyással van magára a folyamatra is. Befolyással van a beszélgetésekre is, ha mi bizonyos szempontok szerint mérésiben meghatározott szempontok szerint beszélgetnénk, az mindjárt a beszélgetésekre is visszahat. Tehát, hogy ennek tudatában van felépítve a mérési folyamat sokkal inkább egyfajta megfigyelésként és elemzésként, mint azt, hogy előre meghatároznánk, hogy mit akarunk nézni. Azt próbáljuk megfigyelni folyamatosan, hogy mi volt hasznos, és milyen változást idézett elő az ügyfeleknél, mint ahogy annó Steve de Shazer és csapata ezt a detektív tükrön keresztül kutatta, mi források és egyéb lehetőségek hiányában ezt az utat követjük. Elhangzott kérdésként tőletek az, és azt hallom, hogy végig tudom beszélni úgy, hogy meg se szólaltok, és nem is nagyon látom, hogy jelentkeznétek. Hogyan lehet dolgozni olyan ügyfelekkel, akik, ha kritikus szemmel nézzük, akár ránk, akár a társadalomra veszélyesek lehetnek. És nagyon fontos volt mindjárt a program kezdet-kezdetén arról beszélgetnünk, órákat beszélgettünk szakmai kereteken belül arról, hogy hogyan tudjuk megőrizni a függetlenségünket, hogyan tudjuk megőrizni az előítéletmentességünket, mi segíthet abban, hogy bárki, akár egy gyilkost leültetnek elénk, véletlenül valahogy kiderül, hogy mi volt a bűntény, amit elkövetett, hogyan lehetünk velük munkaképesek. És itt nagy jelentősége volt az INSZO-féle WOW projektnek és a WOW könyvecskének. INSZOék ebben a kiskönyvben leírják azokat az előfeltevéseket háromféle szinten, a tanulókról, a pedagógusokról és a szülőkről, ami előfeltevések szerint ők dolgoznak. Amik például ilyenek nincs előttem a könyvecske, nem fogom felolvasni, de például az, hogy minden gyermek szeretné, ha a szüleit büszkeséggel tudnák eltölteni. Minden gyerek szeretné, hogyha elismeréssel lennének iránta a szülei. Minden gyermek a lehető legjobbat szeretné megvalósítani a saját életéből, és minden perspektívában INSZOék leírnak olyan alapvető megközelítéseket, előfeltevéseket, amik az ő munkájukat alapvetően az, hogy pozitív értékeiben, erőforrásaiban lássák meg az ügyfeleiket, erre irányítja a figyelmüket. És mi magunk is, a kis csapat összeírtuk azokat az előfeltevéseket, amik minket segítenek, amik bennünket erősítenek abban, hogy bárki is oda velünk szembe, tudni azt, hogy követett el hibákat, de látni benne mindazt az ambíciót, mindazt a vágyat, ami minden embernek a sajátja, hogy valahol a legjobbat szeretné ő maga is kihozni saját magából és az életéből. És ennek az örömét, ennek a teljességét megélni, megvalósítani. Úgyhogy Vera, a te kérdésed volt leghangosabb e tekintetben, úgyhogy úgy leülni a beszélgetésbe, hogy én abban akarom támogatni, amiben ő neki ez a beszélgetés a saját élete szempontjából valami olyat hozhat, amiért érdemes neki tovább élnie. Amiért érdemes neki nem csak, hogy tovább élnie passzív módon, hanem olyan erőfeszítéseket tenni, amire pozitív változásokat képes megvalósítani a saját életében és a környezetében. És ezek a változások leggyakrabban a beszélgetéseinkben ott a szemünk láttára nem csak, hogy elindulnak, hanem sok esetben meg is történnek. Köszönöm szépen, Csaba. És az Ettinek a kérdése volt ez az életfogytig dolog. Ha már föltevődik. Igen. Egészen lenyűgöző és egészen elképesztő fordulatoknak és ilyen értelemben emberi csodáknak vagyok tanulja
az elmúlt években, és voltak olyan hosszú ítéletesek, 15-25 éves büntetésben lévő fogvatartottak már a kezdet-kezdetén a Váci Fegyházban. Ott volt először olyan csoport, ahol ilyen hosszú ítéletes ügyfelekkel dolgoztunk, és egészen elképesztő, hogy ők közösségként ezt, amit az előbb elmondtam, nem beszélgetnek ők se a saját hibáikról, nehézségeikről, érzéseikről, vágyaikról, jövőképükről, mi tartja őket meg, mi nem tartja őket meg. Hol várnának egymástól segítséget, mert odabent bármilyen gyengeségnek tűnhet. És sokszor kihasználják, sokszor kárukra van. És egy olyan csoportunk volt, ahol alkalomról alkalomra egyre őszintébben és egyre bátrabban, egymás felé nagyobb bizalommal fordulva meséltek a kihívásaikról, és mindarról a változásokról, amiket magukban egyrészt már észrevettek ez alatt az évek alatt. Nagyon sokan egyébként azt mondják, aki tényleg akar változtatni, hogy a bent töltött idő nagyon sok tekintetben bármilyen nehéz is nagyon hasznos volt számára, mert sok mindent kényszerűségből átgondolt, nagyon sok mindent megtanult, rendszert, bármit, amit korábban nem hagyott az életében, hogy mások befolyásolják. Tehát, hogy kereteket szabjon, határokat szabjon az életének. Hopp, és most látom, hogy igazából 2 percünk van a hivatalos időnkből. Szóval volt egy fogvatartott fiú, fiatal, 30-as éveiben jár, aki a csoportfoglalkozások előtt is már a változás útjára lépett. De a csoportfoglalkozások hatására elkezdett tudatosan kapcsolatokat építeni a külvilággal. Elkezdte azokat a lehetőségeket kihasználni, hogy voltak olyan külső kapcsolatai, akikben kapaszkodhatott, illetve a börtönben vannak missziós szolgáltatások, többnyire valamilyen egyházi közösség, de hogy oda is emberek jönnek, nem csak mint vallásos gondolatokkal, hanem civil foglalkozással, emberi kvalitásokkal, és ezek mentén, a kvalitások mentén barátságokat, pártfogókat talált magának, és belülről lett motorja ő, hogy pillanatnyilag életfogytig büntetését éli annak, hogy bentről segítsen kint is rászorulóknak, tehát akik hasonló nehéz helyzetben vannak, mint ő, és bent is, aki nyitott és fogékony, segíti a benti változást. Minőségi élet. Nagyon sokan bármilyen ítélettel észreveszik azt, hogy van egy csomó dologra ráhatásuk, amire korábban nem volt. Tehát a csoportos foglalkozások, beszélgetések alatt ráébrednek arra, hogy mennyi minden az, ami rajtuk múlik odabent. Az árkán belül, a gondolataikon belül, a cselekvéseiken belül mennyi minden szabadságuk van, még így is. Megváltozik az életminőségük. Értelmet találnak a benti létben is annak, hogy ott vannak. Na, ennyi fért bele, és nagyon szívesen hallanám a kérdéseiteket is. És itt nekem van még egy diám, és ezt azért hoztam ide. Meg fogjuk veletek osztani, azt még, hogy hogyan nem tudom, de biztos, hogy a prezentáció föl fog kerülni valamilyen platformra, és akkor a felvétel is. Ezt el lehet érni, a kutatást is el lehet érni. Szóval a lényeg az az, hogy ezzel az egyszerűséggel, ahogy Steve de Shazer munkájából 6 axiómát tudott Harry Corman és a csapata azonosítani, mint megoldásfókuszú bázis, mint alapvetés,
ezzel az egyszerűséggel vagyunk jelen. És tulajdonképpen mindenkit, akit a programmal kapcsolatosan én együttműködőként, akár az MBT munkatársai, akár a kapuőr, vagy akár az a fajta felügyelő, aki éppen előállítja a fogvatartottakat, én ügyfelemnek tekintem, és mindegyikre úgy tekintek, hogy ami történik a közös együttműködésünk érdekében, ő a legjobbját hozza abban a pillanatban, amit a munkaköre és az egyéb személyes adottságai lehetővé tesznek számukra az együttműködésünkben. És akkor hálásan köszönöm a figyelmeteket. Nagyon köszönjük. Köszönjük szépen. Én is köszönöm. Leállítom a felvételt.